Adi Endre, a csongok átka. Valami szent, nagy éjszakán, vadnászban megfogant az élet, s azóta tartanász örökké, minden kis mozgás csókba téved. Csókok világa a világunk, csókban fogan a gondolat, kicsi kis agyvelő csomócskák cserélnek tüzes csókokat, s a legforróbb csókból szület meg a legszebb, legnagyobb ige, mely hódítóan csap belé a végtelenbe, semmibe. S a leglanyhább csókból fakad ki a szürkeség, a régi mása. Nincs vadpárzás, nincs tüzes csókma, s nincs a világnak messiása. Úgy van talán, szép a világ, s jó. Mi vagyunk satnyák, betegek. Jégfagyos csókokban fogantunk, s a fagy a lelkünk vette meg. Szent kéj a csók, és szent az élet, a párzás végtelen sora, s átok a csók, átok az élet, ha nincs a csóknak mámora. Az eltűrt csókok tunyanászán, a langyos csókok éjjelén, az átok egyre nő fölöttünk, s így lesz az élet lomha, vén. S így leszünk mi, párzó királyok, kopottak, búsak, betegek, kiknek csókolni szomjas tűzzel már nem szabad, és nem lehet. Ha szomjas ajkak, szomjas csókot, csak szomjas ajkra hintenek, ma ez a föld, üdvök Olimpia, s nem laknak itt, csak istenek.